Motorbike very cheap. Why you not go easy rider? This will be okay, yeah? Próbálom megtanulni a vietnámi közlekedési kultúrát. Hát akkor irány Vietnám. Megérkeztünk. Itt vagyok Da Nangba, Vietnámba. Na de hát induljunk el és fedezzük föl. A következő 2 hétben Vietnámot fogom bejárni az ország középső részéről, Da Nangból kiindulva, majd észak felé haladva egészen Hanoig. A vietnámi háború idején ez a város volt Dél-Vietnám legnagyobb, legnépesebb városa Saigon után. Csak 1975-ben került a kommunista északiak ellenőrzése alá, egy időben azzal, ahogy egész Dél-Vietnám összeomlott az amerikai katonai támogatás elapadásával. Életveszély átkelni ezen a zebrán. És ezt nézzétek, itt készül Vietnám talán legalapvetőbb élelmiszer, a rizstészta. Ez pedig itt a banh mi, egyfajta vietnámi baguette szendvics, amit itt kóstoltam meg először, és rögtön meg is kedveltem. Yeah. Ez a francia gyarmatosítók bagettjéből vietnamizált fogás, amelyet általában minden sarkon lehet kapni. Az isteni ropogós bagettet pástétommal, sült hússal és különféle zöldségekkel és zöld fűszerekkel töltjük meg. A trópusi időjárás ellenére ezeket a pultokat általában nem fűtik, így nagyon fontos a frissesség, ha másnap nem akarunk hasmarsot. Vietnám a vietnámi háború lezárása óta rengeteget változott. 1986-ban a szovjet peresztrojkával egy időben itt is gazdasági reformokat indítottak Doi Moi néven, és Kínához hasonlóan a kommunista párt hatalma itt sem omlott össze. Ma már Vietnám Dél-Kelet-Ázsia leggyorsabban növekvő gazdasága, az 1,2 milliós Da Nang Vietnám 5. legnagyobb városa, Vietnám középső részének gazdasági és oktatási központja, egyben nagyon fontos kikötőváros is. Betértem egy helyi piacra, hogy megkóstoljam a híres vietnámi tavaszi tekercset is. Thank you. Oh. Da Nangot elhagyva egy Hoi An nevű helyre utazok tovább busszal. A buszközlekedés kiváló. Minden ki van táblázva, térképek elérhetők, és a buszok is számozottak. Mégis volt egy kis vitám a lila kalapos kalauznővel, aki 10-szeres jegyárat számolt fel arra hivatkozva, hogy én nagyobb vagyok az átlagos vietnámiakhoz képest. Végül sikerült megegyeznünk abban, hogy azért ez a különbség nem 10-szeres, csupán 4-szer akkora vagyok, és így a jegyárat is ennek megfelelően csökkentette. Hoi An nem csak az UNESCO világörökség része, de néprajzi és iparos múltját tekintve része az UNESCO kreatív városok hálózatának is. Okay, thank you. Yeah, thank you. Hotel or homestay? No, I will walk there. Yeah, thank you. Oh, why to motorbike this way? It's okay, thank you. Motorbike very cheap. Itt a végkiárusítás. A város amúgy tele van ilyen kisebb-nagyobb szabóműhelyekkel, ahol a külföldiek fillérekért tudnak maguknak ruhákat csináltatni.
Hoi An, bár egyike Ázsia legjobban megőrzött történelmi kereskedővárosainak, nem egy tipikus vietnámi város. A térség legfontosabb kereskedők központjaként amolyan 16.-17. századi Szingapúr volt Phay Pho néven. Főként a Kínából érkező áruk cseréltek itt gazdát, mint a porcelán, a selyem vagy a fűszerek. A portugál mellett japán kereskedő lerakatok is működtek Phay Pho-ban, jelentős japán közösséggel a Tokugawa shogunátus idején, amikor Japán még lényegében a világtól elzárt ország volt. Mindenki ezért jön ide, úgyhogy most én is csinálok egy selfie-t magamról, csak emiatt. Ez itt a japán fedett híd. A tetővel fedett híd Hoi An japán és kínai negyedeit kötötte össze. A hídhoz egy külön buddhista szentély is kapcsolódik. Az az érdekes, hogy az egész város, az összes épület sárga, teljesen egyforma színű, valószínűleg a folyónak a sara szolgált vakolóanyagul. A város nem csak felkapott turistahely, de számos művészeti közösségnek és kreatív iparágnak ad otthont. Nem tudom eldönteni, hogy ez a tészta magától ilyen sárga, vagy pedig azért, mert a saras folyóba áztatták. A japán-vietnámi kulturális kapcsolatok legfontosabb szimbóluma Hoi An. Évente tartanak itt japán kulturális fesztivált, illetve a Hoi An Matsurit, a lámpás fesztivált. Azt hiszem ideje végre gyorsítanunk egy kicsit. You know, in a lot of people from Germany, you know, very high, you know, Yeah. very high and a big. You know? Okay. Yeah. I'm sorry, but where you come from? Hungary. Hungary. Yeah. You know where is it? No, I don't know. In Europe. Europe. Yeah, yeah. I know. And why you not go Easy Rider? A lot of people go with me, you know, from in the Easy Rider go to in a mountain. Okay. You know, very easy. So you take me there with your motorbike? Yeah, you have a look. A lot of people go with me, you know. You know, you can ride motorbike in small, you know. Yeah. You very high, you know. You can big motor. Okay. Yeah, you sit behind very easy, you know. Yeah. Yeah. So this will be okay, yeah? Okay. Na hát akkor rajtapajtás. Motoros földrajzóránkat Hoi Anból közvetítjük, ahonnan egy Mi Son nevű helyre megyünk át, remélhetőleg immár működőképes motorral, ugyanis ezen a reggelen már elindultam egyszer, és egy faluval arrébb lerobbant a motor, és onnan kellett visszafordulni, illetve hát konkrétan visszagyalogolni és visszatolni azt a vaszkot. Most átültünk egy másik lóra, ahol most megyünk, ez a Mi Son nevű hely, ez az egykor itt élő hindu népcsoportnak egyfajta ilyen szent helye volt. Ugye ez egy romváros, nem sok maradt belőle, mert a vietnámi háború idején az amerikaiak ugye szétszőnyegbombázták egészen pontosan 1969. augusztusában. Hát igen, az útviszonyok azok nem mindig a legjobbak. Na most itt nem tudom, hogy merre kell menni, de valami azt súgja, hogy arra, amerről jöttek azok a jó emberek is. Lecsapott az északkeleti monszun.
Úgyhogy elég nagy öröm ilyen időben motorozgatni. Itt vagyok most egy ilyen fazekas faluban. Egy lélek nincs a rossz idő miatt rajtam kívül. Na de hogy kerültek ide hinduk, vetődik föl bennünk a kérdés. Míszon az 1600-as évekig létező hindu Csampa királyság vallási központja volt. A csampák auszonész hajós népként kerültek ide a II. Században. Indiai hatásra felvették a hindu vallást, amely államvallás lett, illetve használták a szanszkrit nyelvet is. A Csampa királyság volt az Indiát és Kínát összekötő tengeri selyemút központja. Végül északról a vietnámiakkal és délről a khmerekkel való konfliktus miatt hanyatlásnak indult a királyság a 15. századra. Azt a rohadt életbe! Ebben nem igazán mennék bele, mert nem akarnám, hogy lerohadjon ez a szar motor. Egy tábla a felszántott rizsföld közepén Ho Chi Minh dicsőségét hirdeti, és már ennyire eljöttünk, és ezen a hídon kell majd valahogy átlavírozni. Megint tiszta sár lettem. Rizsföldek. És itt van valami remek hősi emlékmű. A vietnámi háborúból. A gatyámig leáztam. Elsőbségadás. Hey! És igen, ez a mi kereszteződésünk. Bassza, van egy kis kilengése a hídnak. Vietnámi autópálya. Most kereszteztük alulról. Megálltam itt kajálni. Hi! És mindjárt valami csirkés tésztát fogok kapni. Thank you! Ezt kaptuk 30 000 pénzért, egy kis tészta, mogyoró, csirke és saláta. Ez kb. 300 forint. Thank you very much! Ahogy Míszonhoz közeledve elértem a hegyeket, az emberek is picit másképp néztek ki. A vietnámiak a partvidéket lakják, a hegyekben viszont fent tudtak maradni etnikai kisebbségek. Ömlik az eső. Borzasztó. Hát ez Míszon. Mármint ami megmaradt belőle az amerikai szőnyegbombázás után.
Még amúgy ma se lehet nagyon ugrálni a környéken, mert ugyan a látványosságok környékét megtisztították, de a környező erdők még mindig tele vannak fel nem robbant bombákkal. Ömlik az eső, és iszonyat sár van mindenfelé. A vietnámi háború idején a Viet-Cong főként a hegyekben, illetve a dzsungelekben húzódott meg. És innen mértek rajtaütéseket a partvidéket ellenőrző amerikaiakra. Aztán az amerikaiak ezért bombázták Michont is. És itt van, amit az amerikaiak ajándékba küldtek. Az egész komplexum téglából és homokkőből épült Siva isten tiszteletére. Az első szentélyek a 4. század végén épültek, de az építkezések több mint 800 éven át egészen a 13. századig folytatódtak. Számos újdonságot hordozott számomra Vietnám középső régiójának múltjáról a My Son-ban és Hoi An-ban tett látogatás. Megtudtam egy csomó dolgot az egykor itt élt csampákról és Vietnám multikulturális arculatáról. Tartsatok velem a következő részben is, akkor Huébe fogunk utazni, ráadásul vonattal.